Hello, sziasztok, én megint csak Killer vagyok, és ez itt egy újabb Killer vs Minecraft sorozat. Most hazafelé tartanánk. Bezony! Csak tele van minden paukokkal. Paukok? Nem csak paukok vannak, itt ki tudja miféle. De csak zárják be fel az ajtókat, és vissza nem megyünk oda, ugye? Hát jó van, de merre kell hazamenni? Arra! Nem, arra. Vigyázz, hátul paukok voltak, láttad? Biztos arra. Menjünk már, együnk húst. Húst kívánok. Gyilkolunk egy kicsit. Jutni? Azt akarod? De nem érek én, itt nincs, ahol én jöttem itt. Szia Creeper. Basszódjon meg, ez ide jön. Júj, menjél vissza. Menjél, ott arra is vannak. Nem baj, is érek én. Creeper jön még? Jön. Nagyban is jön. Ha halál akar, azt akarod, hogy meghaljál. Itt vagyunk. Még ma oda, csak kutyahúst adott. Te tényleg, kínálva megeszik a kutyahúst. Igen? Kipróbáljuk? Nem. Igen, vagy. Úgy. Ja. Ott azt látom megkínálni. És csak ott van. Sniperes. Júj, nem jó! Sniper. Buksi, menj! Buksi! Nagyon jönnek. Meleki! Buksi, menj vissza! Jó ember! Arra még jobban nem van kedvem menni, ott a gyermőrben. Jó, ez durva. Hát én már ránéztem. Jó van, de Minecraft. Ez itt Sparta! Vigyázzatok! 1, 2... Menj vissza, lesz nem 2, hanem 12. De hol kell, nem itt kell hazamenni. Most akkor eltévedtünk? Szerintem eltévedtünk. Örülök. Én is. Őszintén örülök. Hát... Csomó mob közt, milyen jó. Én nem is tudom, hogy most... Várjál. Ezt nem láttuk, az biztos. Itt nem jártunk. Itt jó, nem. Nem baj, de van bárányörű. Ez valami nagyon is. Az vadgidák. Aha. Ott sem gidák, ott vannak, vigyázz. Ott vagy valami. Ezzel. Az egy rod creeper. Biztos lesz benne. Pauk nincs. Jaj, de jó. Ott a pauk. 2, meg egy skeleton. Várjál, múltkor láttam egy lovagló skeletont. Ott van. A paukon ül. Anya, hát ezek ellenünk készülődnek. Ja. Ki tudja. Szerintem oda Ajaj! Állj meg. Él, minden ott él. Atya. Jön a creeper. de... Hát ez nem igaz. Öcsém, meg fogunk halni. Szerintem jó. Öcsém. Ott van még az a lovagló pauk. Pauk nem tud. Skeleton tud lovagolni. A paukon. Helyes bitek. Megszólal az a rohadt Skype, és már neki... Ne aggódj. Csak annyit kell mondani, segíts, és rögtön. Jó helyzetben leszünk, figyeld. Majd, ha rossz helyzetben leszünk, akkor szólj. Már rossz helyzetben vagyok. Segíts! Hopp, ez nem jött be. Creeper! Vigyázz! Vigyázz! Jönnek is 4 lábába. Nézzed! Menj vissza a PC faluba szerintem! Szaladj! Jönnek! Nagyon jönnek! Kajád is, látod, kevés a kaj, enni kell. Jó van. Örülj vissza! Jó, ember! Basszus! Nagyon sok minden van. Jó, ott is, szaladj be! Jó, ember! Rúgd már ki az ablakot, hadd süssön már nap. Jó, de már nincs nap. Bazzak, ezek dörömbölnek. Jönnének befele. Ajaj, ezek a gerillák akarnak lenni. Messek őket! Ne hagyd magad! Öljen! Ez az. Be kell darálni mindent. Mentsük meg a falubelieket. Én vagyok Pókember ember. Érted? Pókember ember. Akkor Pók a négyzeten ember. Ott van. Pókember a négyzeten. Mit dübög ott? Dübörög. Úgy csinálunk húst. Cukorkát vagy életet? Nincs kaja. Örülök. Gyere már be, csúcsfej! Ír a Skype. You stop it. Nem tudunk angolul! Vagy tudunk, csak nem írunk buziknak.